Ismét egy újabb kérdez-felelekes videó következik, amelyben a te kérdéseidet válaszolom meg. Eszter vagyok, lassan 14 éve itt élek San Diegóban, Kaliforniában. Itt a csatornában pedig ugye rendszeresen készítek videókat az itteni amerikai kaliforniai életünkről. Nem bántad meg, hogy elhagytad szülőfölded? Nem, nem bántam meg. Én nagyon szeretek itt élni. San Diegóban. Persze tudom, hogy nem minden egyes amerikai város olyan, mint San Diego, de én nagyon megtaláltam itt az otthonomat, és nagyon szeretek itt élni, úgyhogy egyáltalán nem bántam meg. Vannak-e veszélyes állatok? Például mérges kígyók, pókok, rovarok? Igen, vannak. A mérges kígyók közül a leggyakoribb itt San Diegóban a csörgőkígyó, olyannyira, hogy ki vannak téve táblák, túraösvények, túravonalak mentén, főleg ugye azért a nyári hónapokban találhatóak. Amúgy nem nagyon lehet itt arról hallani, hogy a csörgőkígyő megmarna valakit. Olyan viszont már volt többször, hogy kutyákat megmartak. Mérges pókok is vannak, ezek közül a leggyakoribb ugye az a fekete özvegy. Úgyhogy például, amikor a kukába visszük ki a szemetet, akkor azért arra sokszor oda kell figyelni, mert a pókok szeretnek ott hálót szűni, és én is láttam már ott fekete özvegyet, úgyhogy arra figyelni kell. A skorpiók azok nem gyakoriak itt egyáltalán. Nyilván, hogyha valaki bemegy a sivatagosabb részekre, San Diego-n kívül, azért ott lehet velük találkozni, illetve vannak itt ilyen úgynevezett afrikai méhek, amelyek veszélyesebbek lehetnek, mint a sima házi méhek. Másik viszont, amit elképesztően gyakori, rendszeresen találkozom velük az utcán, késő éjszaka, vagy kora reggel, ilyen 7 óra környékén, amikor kutyát sétáltatok, a préri farkasok. Itt élnek a városban, itt San Diego-ban rengeteg kanyon van, úgyhogy ott vándorolnak, és amúgy szerintem már annyira megszokták, hogy itt élnek közöttünk, hogy bizony gyakran találkozom velük. De nem bántanak, legalábbis eddig minden volt, semmi baj velük. Csak elsétálnak melletted, és kész. Miért költöztél ide, és hogy alakult ez az egész? Azért költöztem ide, mert amikor megismerkedtem a ma már mostani férjemmel, ő itt élt San Diego-ban. Úgyhogy ilyen egyszerű a történet, ezért költöztem ide, és utána rá egy évvel körülbelül már meg is született a kisfiam. Ez volt, ő 2012-ben született meg, ugye én 2011-ben költöztem ide, visszamentem egyetemre, ahol elvégeztem a mesterképzést, és így váltam aztán pszichoterapeutává, azon belül is pedig a specializációm az anyukákra vonatkozik, a terhesség és a szülés utáni időszakra egészen konkrétan. A gyerekek hogyan válogatják a három nyelvet, kivel milyen nyelven beszélnek? Elsősorban amúgy ők angolul beszélnek, ugye nyilván iskolába járnak, illetve óviba jár a 4 éves kislányom, de én azért magyarul beszélek velük egészen a születésüktől fogva, és amúgy érdekes, hogy a kisfiam, ő most, hogy már 12 éves elmúlt, most egyre többet beszél, most már velem magyarul, és amikor meg kisebb volt, akkor mindig angolul válaszolt. De szerencsére most már eljutott arra, és azért én ebben bíztam titkon, meg mindig ezt mondtam neki, amikor pici volt, hogy meglátod, hogy ez lesz majd a mi titkos nyelvünk, és hogy például a daddy, ugye az apukája, ő nem ért magyarul, és most már direkt így szokott velem olyankor meg pláne magyarul beszélni, amikor olyasmit akar nekem elmondani, amit nem akarja, hogy az apukája megértsem. Nyilván nem úgy beszél magyarul, mint ahogy én. Vannak itt az itteni San Diegói magyar közösségben magyar foglalkozások havonta egyszer, ami hát nyilván nagyon kevés, de ez is azért segít az itteni magyar gyerekeknek. Ők hetente egyszer online tanulnak magyarul is, egy magyar ismerősömtől. Valakitől egyszer ezt hallottam, és szerintem nagyon igaza volt, hogy a többnyelvű gyerekek valahogy ők eldöntik így tudatosan vagy tudatalatt, hogy már pedig ők fognak vagy nem fognak-e beszélni azon a nyelven, vagy hogy milyen fokig mennyire fognak. Meg mindentől függetlenül azért az, hogy hallanak két nyelvet, még ha nem is ugyanolyan szinten beszélik, azért az nagyon-nagyon sokat számít, szerencsére, jó értelemben ugye az agyfejlődésnek. És ugye azt kérdezted, hogy három nyelvet, ezt gondolom azért kérdezted, mert hogy
a, a férjem ugye ő pedig amerikai mexikói, és hát ugye spanyolul beszél, vagy úgy is beszél. Ő bizony nem beszélt velük spanyolul nagyon. Itt az iskolában a kisfiam, ő minden nap, neki minden nap van spanyol órája, meg így külön is szokott spanyolozni, meg amúgy itt San Diegóban tényleg könnyű megtanulni spanyolul, mert itt vagyunk a mexikói határon, és San Diego tele van mexikói emberekkel is, úgyhogy vannak olyan környékek, ahol amúgy az emberek csak spanyolul beszélnek, és angolul egyáltalán nem. Amerika olyan, mint ahogy régen elképzelted, vagy más. Nagyon sok minden olyan, tehát rengeteg minden olyan, mint a filmekben, úgyhogy például, amikor én meglátok még a mai napig egy sárga iskolabuszt, akkor teljesen extázisba jövök, hogy úristen, olyan, mint egy filmben lennék, vagy amikor egy baseball meccsre elmegyünk, az is olyan. Úgyhogy így van, vannak olyan dolgok, ami olyan abszolút, mint ahogy elképzeltem, meg hogy az amerikai filmekben van, és nagyon mondom, nem tudtam minek elképzelni, ezért is volt egy nagy kultúrsok, de az ilyen mozifilmekbe illő jeleneteket, azokat még a mai napig is imádom. Mit szólsz az elnök választáshoz, és hiányzik Magyarország? Bizonyos dolgok hiányoznak Magyarországról, tehát például a jó tömegközlekedés, az itt nincs meg mondjuk a füstölt kolbász, azt is nagyon, nagyon szeretem, és az sincsen itt, meg a túrórudi sincs. És hát mit szólok az elnökválasztáshoz? Erre nem fog válaszolni, mert én arra nagyon figyelek, hogy ez a csatorna abszolút politikamentes legyen, úgyhogy bocsánat, de erre nem válaszolok. Amint láthatod, immáron nem is otthonról jelentkezem, hanem kintről gyönyörű pálmafákkal a háttérben. Foci edzésen vagyunk, és több kérdést kaptam, miután már az előző ugye, videómat felvettem, úgyhogy néha innen jelentkezem, néha meg majd ismét azt látod, hogy bent vagyok a lakásban. Tehát az egyik kérdés az volt, hogy mennyire meleg a csendes óceán, mettől meddig lehet ott fürödni, hónapokra lebontva a San Diegóban, a csendes óceánban. Tehát úgy általánosságban véve azért az óceán az mindig hűvös, egész évben ugye hűvös. A legmelegebb hónapok májustól októberig tart, és azon belül is az augusztus és a szeptember az, amikor a legmelegebb az óceánvize. Annyira szép, az gyönyörű az a háttér, ezt csak úgy be akartam mutatni, ez nagyon tipikus kaliforniai foci edzés. Tehát augusztus és szeptember, amikor a legmelegebb az óceánvize, ami azt jelenti, hogy olyan 18-20 fok körül van, és amúgy máskor ugye ezen az időszakon kívül, tehát télen akkor hűvösebb, akkor olyan 15 és 17 fok körül van, ami azért tényleg hűvös. Bár itt a szörfösök folyamatosan aktívak, akkor is, amikor ilyen hideg az óceánvize, és ugye ők hogy mondják, ezt az ilyen szörfös, ez a wetsuit, nem tudom magyarul ez mi, de lényeg az, hogy ezt az ilyen szörfös jacket ruhát hordják. ott van az Amadeusznak a foci edzője. Tehát, hogy a szörfös ruhát hordják, és akkor viszont ugye nem érzed ezt, hogy milyen hideg a víz. De amúgy tényleg az igazi strandolók, itt mostan az Amavella, nagyon-nagyon szeretik az óceánt, és amúgy mi is nagyon szeretünk oda kijárni. Valakik amúgy úsznak, és ott vannak ugye úszóversenyek is az óceánban, úgyhogy az igazi őrült óceánrajongókat ez nem tart vissza semmitől, és így van, úszni tanul most az Amavella. A másik meg, ami érdekesség, hogy itt delfinekkel és fókákkal is lehet találkozni, főleg hogyha az úgynevezett, úgy hívják, hogy a La Jolla Shores, tehát ott nagyon sok póka van, és a másik pedig a San Diego Mission Beach, ott is lehet találkozni velük. Ja, meg itt rengeteg bálna szokott elvonulni. Amabella, itt rengeteg bálna szokott elvonulni a partok mellett is, ők pedig általában mindig így tavasztól, márciustól őszig van a bálna elvonulási időszak is, ami szintén érdekes itt San Diegóban. Kalifornia az nagyon drága, és hogy te is így tapasztalod-e meg? Igen. Kalifornia az egyik legeslegdrágább állama Amerikának, azon belül is San Diego, Los Angeles és San Francisco nagyon-nagyon drága városok. Itt San Diegóban
átlagban egy 2 szobás apartman az olyan $3000 kerül havonta, és emellett ugye még a benzinárak is, meg az élelmiszerárak is magasabbak, az egyik legmagasabb így országos szinten is, de ennek ellenére San Diego Amerika egyik legboldogabb városa, mert annyira jó az idő, nagyon jók a szabadtéri tevékenységek, szabadtéri lehetőségek, és a közösségi szelleme, összetartó ereje ennek a városnak nagyon-nagyon jó. Kaliforniában a legmagasabb a minimálbér az egész országban, olyan $16. Ami amúgy tök őszintén szólva, hát abból megélni San Diego-ban lehetetlen. Úgyhogy ez szomorú. Az is igaz ugyanakkor, hogy ugye Kalifornia gyönyörű napsütéses, télen tehát a fűtésen lehet spórolni, mert azért itt főleg Dél-Kaliforniában azért itt a hőmérséklet az mindig nagyon jó, és amúgy az életminősége az embereknek is azért itt sokkal jobb, mint az ország többi felében. Szerinted San Diego vagy Los Angeles a jobb város? Hát nyilván, hogyha engem kérdezel, akkor erre elég egyértelmű a válasz, mégpedig az, hogy San Diego. Úgy ez attól függ, hogy számodra mi fontos, de tényleg. Tehát San Diego azt szerintem, hogy sokkal élhetőbb város, sokkal barátságosabb, sokkal szebbek amúgy a strandjai, mint Los Angelesnek, sokkal jobb itt az idő, mint Los Angelesben. Nincs ez a fülledt, döglesztő meleg. Praktikusság szempontjából is itt kevesebbek a dugók, tehát Los Angeles nagyon híres a rettenetes dugóiról. A levegő minősége, a Los Angeles-i smog, az rettenetesen hírhedt, tehát szörnyű. Az egyik videómban ugye látszik is, amikor elmentünk Los Angelesben, megnéztük Los Angeles-t, hogy látszik, ahogy a smog teljesen lefedi a városnak így a tetejét, úgyhogy aztán voltak is erről kutatások, hogy hát te nem is dohányzol, de ott éled az életedet Los Angelesben, akkor a tüdőd gyakorlatilag olyan, mintha egész életedben dohányoztál volna. Sokkal élhetőbb San Diego, sokkal barátságosabb. Valahogy itt az emberek, nem tudom, most ez úgy nem a legjobb hasonlat erre, de úgy képzeld el, hogy mint ez egy ilyen, San Diego egy nagy falu, 1,4 millió lakosú falu, még Los Angeles az egy ilyen brutál, pörgős város. San Diego-ban is van pörgés, de valahogy ez sokkal kiterjedtebb, nincsen annyi hajléktalan, mint Los Angelesben. San Diego-ban sokkal barátságosabbak, közvetlenebbek az emberek, ami érdekes ugye, hogy Los Angelesnek 4 millió ember a lakosa, a San Diego-nak 1.400.000 lakosa van, és mégis San Diego-nak van több strandja, mint Los Angelesnek. Itt amúgy tényleg a strandok sokkal szebbek és tisztábbak, mint Los Angelesben. Viszont ha valakit a filmipar, a divat, vagy a nagyon durva pörgés és nyüzsgés érdekli, akkor neki Los Angeles lesz a nyerő. Jött egy olyan kérdés is, miután a videómat, amelyben arra biztattalak titeket, hogy kérdezzetek, a Salk Tudományos Intézet előtt forgattam, valaki megkérdezte, hogy mit kutatnak a Salk Intézetben. Tehát ugye a Salk Intézet az egy világhírű tudományos központ itt San Diegóban. Gyermekbénulás elleni védőoltásnak a feltalálója Jonas Salk alapított. Folytatnak különböző rákkutatásokat, az öregedéssel kapcsolatos kutatásokat, klímaváltozással, illetve az idegrendszerrel is összefüggő kutatásokat is folytatnak. Az érdekessége amúgy a Salk Intézetnek, hogy az intézetet, ami egy ilyen nagyon gyönyörű és nagyon különleges épület, ilyen brutalista stílusban épült, Louis Kahn tervezte, és a modernista stílusával ezt a helyet a tudomány és a művészet találkozásának a szimbólumává tette. Legközelebb erre jársz San Diegóba, akkor mindenképpen látogass el a Salk Intézetbe, mert nem csak egy gyönyörű épület, egy híres kutatóintézet, de a csendes óceán partján fekszik, fent egy nagy hegyen, gyönyörű. A másik kérdés, amit még megkaptam, hogy milyen egy átlagos szociális gondozó élete Kaliforniában. Biztosan kihívásokkal teli, rengeteg okból kifolyólag. Hajléktalan szállókban, családsegítő szolgálatban vesznek részt, idős gondozásban, gyermekvédelemben, illetve ugye a mentális egészségügyi központokban is dolgoznak. Igazából a munkájuk nagyon hasonló bármely más országban is, tehát nyilván segítenek az embereknek a
lakhatásban, a munkahelykeresésben, az életbiztosításban, és hát érzelmi és mentális támogatást nyújtanak a rászorulóknak. Gyakran látogatják meg az ügyfeleiket, telefonos ügyintézést végeznek, dokumentációkat készítenek, személyesen is találkoznak, különböző megbeszéléseken vesznek részt. Az ügyféllel való személyes kapcsolattartás az nagyon-nagyon fontos. Miután Kalifornia az Egyesült Államok egyik legeslegdrágább állama, így a szociális gondozóknak a munkája bizony hát nagyon nehéz, illetve különösen nehézé teszi ezt az ő munkájukat, mert nagyon sok rászoruló van. Annyira alul vannak fizetve a legtöbb helyen, hogy hát én nem is tudom, hogy hogyan tudnak megélni abból a fizetésből itt San Diegóban. Remélem, hogy megválaszoltam a kérdésedet, ha nem, akkor nyugodtan írd le ide a kommentbe, és akkor igyekszem azon keresztül megválaszolni. Találkozunk egy hét múlva is, amikor elviszlek téged egy kis karácsonyi, szilveszteri shoppingolásra, és megmutatom neked, hogy miket árulnak itt ilyenkor a boltokban. Ha ezt szeretnéd látni, és még más hasonló Amerikával, Kaliforniával kapcsolatos videókat, akkor mindenképpen iratkozzál fel a csatornámra. Találkozunk a jövő héten is.